Sziasztok, üdvözlök mindenkit a csatornán! Az elmúlt egy hónapban 4 különböző üvegegérpadot, többféle egeret és talpat teszteltem, hogy kiderítsem, megéri-e váltani. Ha visszaemlékeztek, korábban használtam már üvegegérpadot, de eléggé hamar visszatértem a szövetváltozatra. Most viszont egy hónapon keresztül csak üvegen dolgoztam, illetve játszottam. Ez a videó elsősorban a kezdőknek szól, azok, akik most azon gondolkodnak, hogy megéri-e üvegegérpadra váltani. Nézzük meg, hogy milyen tapasztalatokat szereztem, és hogy milyen volt ez az egy hónap. A célom az volt, hogy minél átfogóbb képet kapjak az üvegpadokról. Kipróbáltam újabb és régebbi modelleket, olcsóbb és drágább darabokat, illetve ismertebb és kevésbé ismert gyártók padjait is. A teszthez több a csatornán már korábban bemutatott egeret használtam, hogy konzisztens legyen az élmény. Emellett különböző egértalpakat is próbáltam, de erre majd egy kicsit később visszatérünk. Most viszont nézzük meg, hogy pontosan milyen üvegpadok is kerültek bele ebbe a mai tesztbe. Mindenképpen akartam egy olcsó opciót is, ezért rendeltem egy üvegpadot az AliExpress-ről, őt a videóban egyszerűen csak no-name-ként fogom emlegetni. Mellette itt van az Esport Tiger Lotus Pink, ami egy látványosabb, prémiumabb darab, és a csatornán már a testvérét is láthattátok korábban. A harmadik versenyző a Pulsar Superglide 3, ami egy új generációs üvegpad, szóval itt külön érdekes lesz, hogy mit tud. Végül pedig egy friss megjelenés a Glasswork Polarity szériából, a fehér változatot próbáltam ki, eléggé vegyes a mezőny, szóval érdekes lesz összehasonlítani őket, hogy melyik mire képes. Mielőtt rátérnénk a konkrét padokra, beszéljünk egy kicsit általánosságban az üveg és szövet egérpadokról. Az üvegpadok legnagyobb előnye a tartóság. Nem kopnak úgy, mint a szövetpadok, könnyen tisztíthatók és általában sokkal konzisztensebb csúszásélményt nyújtanak. Emiatt hosszabb távon akár jobb árérték-arányt is képviselhetnek. Viszont van bőven hátrányuk is. A felületük eléggé kemény, és sok esetben érdemes valamilyen sleeve-et használni, mert hidegek és hosszabb használat során ezek az üvegfelületek bizony irritálhatják a bőrt. Emellett egy komolyabb üvegpadnak bizony megkérik az árát, és azzal is számolni kell, hogy ez az üvegfelület folyamatosan koptatja majd az egerünk talpát. A használatuk ráadásul szinte mindig hanggal jár, és ha por vagy szennyeződés kerül a padra, az nem csak érezhetővé válik, hanem akár karcolni is fog. Kezdjük a sort a no-name AliExpress-es egérpaddal. Az egyik legnagyobb előnye majd az lesz, hogy rengeteg különböző mintával és többféle méretben is elérhető lesz. Nálam most a 360x300 mm-es verzió látható 4 mm-es vastagsággal. Ami még fontos, hogy ez egy kifejezetten olcsó darab. A csomagolás viszont eléggé fapados, de úgy is mondhatnám, hogy igénytelen, ugyanakkor annyira körbe volt tekerve buborékfóliával, hogy a szállítás során gyakorlatilag esélyes sem volt megsérülni. Viszont van komoly hátránya is ennek a padnak, az alján mindössze 4 darab egyszerű gumitalpat kapunk, a súlya miatt valószínűleg nem fog elmozdulni az asztalon, de ez a megoldás eléggé primitív, főleg egy üvegpad esetén. A nagyobb probléma viszont maga a felület. Olyan érzés, mintha hiányozna róla az a réteg, ami a megfelelő csúszásért felelne. Ehelyett egy kifejezetten érdes felületet kapunk, ami már az ujjadat végighúzva is hallod és érzed, hogy valami itt bizony nem stimmel. Teljesen mindegy lesz, hogy milyen egértalpat használsz rajta, mindegyik hangos lesz, és hosszabb távon kíméletlenül koptatni fogja őket. Ami viszont meglepett, hogy a szenzorokkal egyáltalán nem volt probléma. Az összes egér hibátlanul működött ezen a felületen. A PixArt Pro 3950 például gond nélkül tette a dolgát, de ugyanis stabil volt a Razer Focus Pro és a Logitech Hero 2 szenzor is, szóval legalább ezen a téren nem kell majd kompromisszumot kötnünk. A saját véleményem az az, hogy ezt az egérpadot elsőre senkinek se ajánlanám. Az élmény nagyon messze van attól, amit egy valódi üvegpadtól várnál. Én személy szerint megtartom majd fotózáshoz és videózáshoz, mert arra még jól jöhet, de játékra vagy általános használatra biztos nem ezt fogom választani. Az Esport Tiger Lotus Pink nem egy mai darab, valamikor 2024 vége felé jelenhetett meg, és mára már bizony elég nehéz beszerezni. A korából adódóan a kialakítása is egy kicsit más, viszonylag
viszonylag vastag, 5 mm-es, és az élei sincsenek igazán lekerekítve. Emiatt hosszabb használat során néha kényelmetlen lehet, főleg ha sokat támaszkodsz rám. A nálam lévő példány 480x400 mm-es, szóval egy kifejezetten nagy felületről beszéltünk itt már. Ez a felület viszont már első tapintásra is sima és minőségi, és a gyártó ultra fast kategóriába sorolja, konkrétan 7/7-es sebességgel a hivatalos besorolás szerint. A valóságban ez az ultra fast besorolás eléggé távol áll a valóságtól, lehet, hogy a maga idejében gyorsnak számított, de ma már inkább egy közepes sebességű üvegpadként lehetne őt jellemezni. Bármilyen talpat is használsz rajta, eléggé tapadni fog, és bizony lesz is hangja. Bár őszintén szólva ez kevésbé zavaró, mint a korábbi olcsóbb no-name modellnél. Érdekességként megjegyzem, hogy a Logitech Hero 2 szenzor itt néhány alkalommal elvesztette a trackinget, ami azért eléggé meglepő volt. A tanulság viszont egyértelmű, az üvegpadok is sokat fejlődtek az elmúlt években, és bár az Esport Tiger Lotus Pink egyébként egy jó minőségű darab volt a maga idejében, ma már inkább csak akkor érünk meg megvenni, ha nagyon jó áron jut hozzá az ember. Az üvegpadokkal az egyik legnagyobb problémám, hogy a legtöbb modell szinte csak nagy méretben érhető el, jellemzően 490x420 mm az átlag. Ez nálam már eléggé necces, mert ez a méret alig fér el rendesen az asztalon. Pontosan ezért örültem annak, hogy a Pulsar Superglide 3 esetében elérhető egy L-es méret is, ami 420x330 mm-es, és ez már kényelmesen elfért nálam is. A mindössze 1,5 mm-es vastagság, illetve a lekerekített szélek miatt pedig kifejezetten kényelmes használni, nem nyom, nem zavar, és hosszabb játékmenet közben is természetes érzete van. A gyártó ezt a padot speedpadként pozícionálja, ami szerintem nem teljesen pontos, inkább egy enyhén gyors felületről beszélünk, valamivel gyorsabbról, mint az előbb látott Esport Tiger Lotus Pink, de a speedpad jelölés egy kicsit túlzás. Ettől függetlenül 4 pad közül én ezt szerettem a legjobban. A sebessége még bőven kontrollálható maradt, nem éreztem elveszettnek a mozdulatokat, a kontroll is stabil volt, és C2 alatt kifejezetten jó teljesítményt tudtam hozni a saját szintemhez képest. Ezen a padon a szenzorokkal semmi probléma nem volt, minden egér hibátlanul működött rajta. Az egértalpaknál viszont már érdekesebb a helyzet. A gyári talpak közül egyértelműen a VL Mouse Sword talpa volt a legjobb. Valószínűleg ennek az egyik oka az, hogy ezek a talpak eleve kisebb felületet használnak, így kevesebb érintkezés történik az üvegfelülettel. Emellett az anyagminőségük is jobbnak érződött, mint több más kínai egér gyári talpa esetében. Szóval ezek a talpak nagyon jól szerepeltek. A szövetpadjaimon nagyon szeretem az Ultra Glide Ice Dot talpakat, viszont üvegfelületen rosszabbul működtek, mint azt vártam. Emiatt utána néztem, és végül berendeltem egy népszerű alternatívát, az X-Ray Pad Obsidian Air Dot talpakat. A különbség elég gyorsan érzékelhető volt, az egerek lényegesen halkabban futottak, és a csúszás is egyenletesebb, kontrollálhatóbb lett. Gyakorlatilag a legtöbb egeremnél ezekre váltottam az üvegpad használata során. A jövőben mindenképpen ki fogok próbálni más talpakat is ezen a felületen, szóval ha van bevált tippetek, írjátok meg kommentben. Az utolsó pad a Glasswork műhelyéből érkezett, egész pontosan a Polarity szériából. A Glasswork-öt a témában jártasabbak valószínűleg jól ismerik, az elmúlt években több kifejezetten népszerű üvegpadjuk is megjelent. Emiatt különösen kíváncsi voltam, hogy mit tud gyakorlatban ez a modell. A teszteléshez a kisebb mérettel rendelkező 490x420 mm-es fehér verziót rendeltem meg. Az élek itt is le vannak kerekítve, a vastagság pedig mindössze 2 mm, szóval egy vékony, letisztult kialakításról beszéltünk itt is. A felület sima, és a gyártó szerint ionkezelt bevonatot kapott. Ez nem egy klasszikus ráhordott réteg, hanem inkább egy integrált felületkezelés, ami a pad struktúrájába van beépítve. Sebességben egy kicsit gyorsabb, mint az előbb tesztelt Pulsar Superglide 3, de továbbra is egy kényelmesen használható, kontrollálható kategória maradt a Polarity. A talpaknál nem meglepő módon hasonló eredményre jutottam, mint a Superglide 3 esetében, az X-Ray Pad Obsidian Air Dot talpak itt is kifejezetten jól működtek. A szenzoroknál viszont volt egy érdekes jelenség. A VL Mouse Swordban lévő PixArt-Pro 3950 néhány alkalommal rövid időre elvesztette a trackinget. Érdekes, hogy az ATK hasonló Pro 3950 alapú egereinél több modellel is tesztelve ezt a hibát egyszer sem tapasztaltam. Ez alapján inkább arra lehet következtetni szerintem, hogy nem magával a szenzorral van gond, hanem az implementáció és a firmware finom hangolása között lehet különbség gyártónként.
Az én személyes kedvencem a pulzár egérpadja volt, viszont azt is tudjátok rólam, hogy én eléggé a kontrollorientált egérpadokat szeretem, szóval, hogyha vakon kellene valakinek üvegpadot ajánlanom, akkor valószínűleg a Glassworks-nek a Polarity-ét ajánlanám, mert valószínűleg a legtöbb felhasználónak ez elégíteni ki legjobban az igényeit. Nos, ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy tudtam segíteni azoknak, akik egy üvegpad vásárlásán gondolkodnak, ugyanakkor azért egy kis hiányérzet van bennem, hiszen egy igazán gyors egérpadot még megnézhettünk volna. Lehet, hogy legközelebb a Wallhack-től rendelek egyet, bár valószínűleg onnan is inkább egy kontrollorientált változatot rendelnék magamnak. Magyarországon ezek a padok még kevésbé elterjedtek, éppen ezért szeretném megkérdezni, hogy mi a véleményetek. Folytassuk ezt a témát, vagy engedjem el ezt a dolgot? Várom a komment szekcióba a véleményeket, köszi a segítséget. Személy szerint én még maradok egy ideig az üvegpadokon, főleg amíg az újdonság varázsa tart, utána biztosan visszatérek szövetre, hogy ismét elemezni tudjam a különbségeket. Az viszont biztos, hogy a jövőben a különböző egérteszteknél már az is szerepelni fog, hogy az adott egér hogy viselkedik ezen az üvegfelületen. Egy dolog biztossá vált számomra, hogy akárcsak szövet, úgy üvegpadot választani is egy egyszerű dolog, és ez a történet se fehér vagy fekete, és mindenképpen az számít a legjobban, hogy te milyennek tapasztalod meg a különböző felületeket, hiszen majd a döntésbe ez fog a legtöbbet segíteni, szóval mindenkit arra biztatnék, hogy próbáljon ki az életbe legalább egyszer egy üvegpadot. Köszönöm, hogy itt voltál, remélem, hogy tetszett a videó, ha igen, akkor találkozunk legközelebb is. Sziasztok!